Magyar Máltai Szeretetszolgálat befogadásházába 10 családot tudunk fölvenni, 10 családot, gyerekes családot támogatunk, az egész ország területéről jönnek hozzánk, van, aki egy gyerekkel, van, aki több gyerekkel, van, aki innen megy szülni a kórházba, és hozzánk haza, hozza haza az újszülött babáját. Nyilván ez a családok életében egy állomás, segítjük őket, befogadjuk, ugyanakkor azt is tudjuk, hogy nem az a vágyuk őnekik, hogy itt maradjanak az intézménybe, itt éljék le az életüket, hanem minél rövidebb idő alatt tovább lépjenek, önálló lakhatásuk legyen. A mai napon jár le egy családunknak a lakhatása, kaptak az önkormányzattól egy bérlakást, és hogy hogyan költöznek ők a Máltai Szeretetszolgálattal a bérlakásba, mai napon ezt az utat fogjuk végig kísérni. Ebben az otthonban 10 hónapot töltöttünk. 2013. augusztusában jöttünk ide, és most 2014. májusában megyünk el. Mi megelőzően egy albérletben éltünk, és ugye az nagyon rosszul sült el, a kauciónkat elveszítettük, a főbérlő fölmondta a bérleti jogot. Hát állítólag önkormányzatnál jelentették föl, hogy nem legálisan adja ki a bérleményt, tehát nem adózik utána. És ugye nekünk annyi volt, hogy egyik napra a másik napra el kellett költözzünk. Egy ilyen művészlakásféle dologról volt szó, és akkor hirtelen családsegítőnek a segítségét tudtuk csak kérni, mert hova másba fog egy ilyen helyzetben az ember, egy autista gyerekkel. És akkor egy krízis helyzetbe kerülve egy hónapot töltöttünk a 20. kerületi családok átmenet otthonában, a Török Lóris úton, és mivel ott egy hónapunk volt csak, ugye próbálkozni kellett, hogy legyen egy olyan hely, ami biztos, ami legalább ad egy olyan, ahol rendelkezés áll az emberek egy olyan idő, ahol egy biztonságosabb körülmény kialakít, és akkor nézegettük a helyeket, nagyon sok otthont felhívtunk, még végre gondolkodtam, próbáljuk meg a Máltai Szeretetszolgálatot, hát ha sikerül, és amikor ide meg beköltöztünk, akkor volt már egy megnyugvásunk, hogy hála jó Istennek, most már azért valamilyen szinten egyenesben vagyunk, és innen csak fölfelé lehet. És akkor próbáltuk úgy alakítani, hogy jó legyen. Ehhez persze a férjemnek a segítség is nagyon kellett, mert ugye nagyon fontos volt az mindvégig, és most is fontos, hogy legyen munkája. És hogy köszönünk mindent, mert tényleg nagyon sok esetben kaptunk olyan nagy türelmet, amit a családtól nem. Tehát ez tény is való, hogy sok esetben mi tőlünk a család az elfordult, ugye több okból kifolyólag, az én családom a férjemet nem fogadja el, a férjem családja engem. Aztán itt van a beteg gyerek, ugye a Johanna, akivel szintén hadilában állnak, nem igazán ismerve a betegségének a típusát is, inkább csak egy félelem, egy távolságtartás, és ugye ez okból kifolyólag mi szinte csak egymásra vagyunk utalva. Tehát, ha mi egymással nem segítünk, akkor tulajdonképpen rajtunk senki. És itt megtapasztaltuk azt, hogy itt még vannak emberek, akik tudnak segíteni, akik akarnak segíteni, és akik tényleg jó szándékból. Így kerültünk ide, így töltöttük itt ezt a 10 hónapot, és most így megyünk innen tovább.
És ütlöm, hogy két-három darabot ebből így összeállítanék, és főraknám. Össze tudod állítani? Hát így lesz, igen. Hát jó, nem polcnak van használni. Az ilyen volt. Az. Amit fog főzni elsőnek? Hát szerintem Hannosnak rántott húst kell csinálni, meg sütni kell neki pogácsát, mert azt mondta, sütünk pogácsát. Jó van, jó van. Meg örülök, hogy ez be van építve, mert Hanna miatt az jó. Igen, igen, meg gondolom télen azért fogja. Igen. A szelet is. És nekem egyre inkább az az érzésem, hogy nyilván a mi segítségünk is fontos, de ha maguk nem tették volna a dolgukat, akkor ez nem valósult volna. Igen, igen, ez is benne van, ez is. Úgy kerek egészében, közösen. Gyula dolgozott folyamatosan. Igen, igen, ami nagyon fontos, mert hát anélkül... Maga meg kitartóan ment az ügyei után. Igen, mind a mai napig. Igen, hát muszáj, hogy valahova jussunk, haladjunk, azért tenni kell. Azért tenni kell. Aztán most már nagy útidő más dolgokra is, úgyhogy kicsit megnyugszunk, úgyhogy most már kicsit más irányba is megyünk, tanulmányok befejezésre meg egyetek, úgyhogy most már kicsit is veszek egy levegőt. Egy mély levegőt. Igen, és akkor